negatív belső beszéd legyőzésének első lépése nem a harc, hanem a tudatosság. El kell kezdened úgy figyelni a gondolataidat, mintha csak egy külső szemlélő lennél. Képzeld el, hogy ülsz a patakparton, és a gondolataid falevelek, amik csak úgy elúsznak a vizen. Ne kapaszkodj beléjük, ne is azonosulj velük, csak figyeld meg őket. Amikor elcsípsz egy negatív gondolatot, a következőket tedd. Először nevezd meg, mondd ki magadban. Hello, belső kritikus, hallom, hogy itt vagy. Már ezzel a lépéssel távolságot teremtesz a gondolatod és a saját éned között. Te nem a gondolat vagy, te az vagy, aki észreveszi a gondolatot. Másodszor kérdőjelezd meg. Kérdezd meg magadtól. Várjunk csak, van erre valami kőkemény bizonyítékom? Vagy van esetleg egy másik kevésbé drámai magyarázat? Például, ha a hang azt mondja, ezt a prezentációt teljesen elrontottad, kérdezd meg. Tényleg? Teljesen? Teljesen elrontottam? Egyetlen jó mondat sem volt benne? Vagy csak egy ponton akadtam meg, de a többi része igazából rendben volt? Harmadszor, keretezd át. Cseréld le a romboló gondolatot egy építő, reális verzióra. A tehetségtelen vagyok helyett mondd azt. Ez egy új dolog, idő kell, míg belejövök. Holnap újra gyakorlok. A senki sem szeret helyett pedig majd kicsit magányos vagyok. De tudom, hogy vannak emberek, akik törődnek velem.